King Devil vagyok. Én Shadow Patrick. És egy Sky Mobot mutatunk be. Nem mutatunk be, hanem folytatjuk. Most már csak Folytassuk. minden fontos cuccot megmutattunk. Dél-sapkát nem tudjuk, mert nincsen Enderpearlünk. Azt már megmutattuk. Ja, tényleg. Ha mindent mutattunk. Most már csak ilyen dörlölgetés lesz meg, hogy hogyan lehet pénzt szerezni, meg ilyesmi. Mindjárt megvan megint a full diaszett. Hát, ja. Lehet, hogy én majd valamit olyan videót elkezdek még. Csak még nem tudom. Basszik. Hát az a gombafonalas. Csak most közben gyűjti a véggyöngyöket. Látod, hétfőn itthon maradok. 38,5 fokos láza volt pénteken. Azóta soha egyáltalán nem akart lemenni szinte. Sőt, én már tudom is melyik szerveren fogok játszani, túlélni, kinek hogy tetszik. Kedvenc szerverem. Van benne olyan warp, hogy mob, és ott nem tudnak bántani a mobok, csak te tudod őket ütni. És csak a tűz, a méreg, meg ilyesmik hatnak rád. Még eddig egy Enderpearl se tudtam gyűjteni. Mert túl sokan jönnek ide a véggyöngy miatt, és nem Enderpearl. Hát az nem gyűjt össze az elteleportált. Apádot! Sok csöves Köszi. ideje. Hát itt lenn... Mi is van? Itt semmi, itt Enderman farm. Gyere ki. És ha kitesztek egy területet endstone, azaz végkővel, akkor onnan nem tudnak elteleportálni az endermenek. Persze az egy játékosba. Egy sisakon van csak. Ó. Cipőd meg egyáltalán nincs, meg diakardod. Úgyhogy... Én majd mutatok egy mappot, nem én építettem, hanem letöltöttem, és nekem nagyon tetszik. Van benne egy rendes gyár. Köszi, szívesen. És meg még voltak. Mutassuk. És az a lényeg a mapnak, hogy van benne egy gyárépület,